ami ez mindenféleképpen pozitív a hétvégére nézve. Nagyon jól kezdtetek, gyakorlatilag negyed órán keresztül szinte csak egy csapat volt a pályán. Hát szerettük volna, hogyha ez az 5-1-es védekezés úgy összeáll, hogy a szerzésen begyakoroljuk meg elképzeljük. Ez úgy gondolom, hogy ez sikerült is, illetve utána a hatos falunk is átmenetileg teljesen jól szolgált, és megint csak kiemelném a célra teljesítményét, ami azért minket is magabiztossá tett. Nem kellett izgulni egyetlen egy percig sem, várható volt? Ez benne volt ez a mérkőzés előtt a levegőben, hogy ennyivel jobbak lesznek a dánoknál? Hát nem, tehát nagyon koncentrált volt a csapatunk, és ugye a Cegléd elleni döcögősre sikeredett meccs után nem egészen erre számítottunk, de nagyon örültünk, és tényleg jó volt az egész csapat még így nézni, ahogy bíztattuk egymást meg, ahogy küzdöttünk, ez tényleg pozitív, és így kell csinálnunk a Lőben ellen, illetve nyilván előtte van egy Orosháza mérkőzésünk is. Nagyszerű volt a lövőkedvetek, akár neked, akár ilyes nézve bombácot gyakorlatilag, akinek gólt kellett lőnie, gólt lőtt. Mi hozta meg a kedveteket? Hát én úgy gondolom, hogy támadójátékban megpróbáltuk azokat a dolgokat végezni, amiket videón láttunk, illetve amiket edzésen gyakoroltunk. Ez feküdt is az a taktika, és szerencsére túl tudtunk járni a kapusok eszén. Jövő héten Lőven? Igen, hát én még ennél jóval keményebb meccsre számítok. Ugye 60 percig végig fognak rohanni, úgy gondolom, hogy a védekezésünk lesz a fő, amire oda kell figyelnünk, illetve a visszarendeződésünk egy Grötzki meg egy Gensheimer ellen az, ami a kulcsa lehet az egésznek.